Ami tudatta, mit csináltam. Nem tudom, beleteszek. Nem, annak a szokorsó a szülősnél a vízbe, ennél könnyebb, hogyha semmi nem dől oldalára, akkor sokkal nem fogjuk a vízbe. Hát tényleg nem borulnak. Na mi van, elengedik, nem engedik? Le fog merülni meg a kamerát. Hát igen, de akkor darabig még nincs. Mondom, hogy le fog merülni meg, hogy nem akarják elengedni. Jó, még nem, de hát... Nem, majd kivágom belőle ezt a részt. Lehet, hogy úgy most akarni, elengedték. Csak beáll, hogy a nehezet legyen hátrafelé. Ja, mégis sokan vannak? Egy darab minden. Jó lenne, ha nem merülne el egy darab.